csináltunk egy nemzetközi kamaszkapát, ahol MBN és továbbá vonalában voltak, és hát felkérjük az, hogy csinálni emlékezett programot. Tegnap csináltunk a hölgyeknek, a milliócsodát, most pedig a hétfőnek csinálni a fogát. Nem tudtunk annyit kicsit szűz és anyagi gyerekek között, csak így tudtuk megoldani. Sajnos nincs populárnak élő, de a fiataloknak és a részletőknek csupát tudunk látni. Én szerintem ez a mérkőzés szolgálta a bajnoksági legkészülés, mindenki szerintem jó mérkőzést játszott, és gratulálok a győzteseknek, és minden jót kívánok. A junior korosztályban a Salgópolgár csapata lett a második. Az első helyezést a Bölcsiki támogatott. Ezt az MD2-es férfi fedőcsülő tornát a második helyezést érte a Bölcsiki Győzőcsöket. A MD2-es fedőcsülő férfi tornát a sorozat edzőknek is előre szoktak adni, ha úgy kell, hogy jövőre ugyanúgy megtörténik. Gratulálok mindenkinek!